Péntek reggel tette meg az első kilométereket a Honvéd Suli Egyesület Újfehértóról indulva. Ez pedig már hétfő késő délután, amikor 100 kilométer megtétele után megérkezett Nyírbátorba a csaknem 100 főből álló emlékmenet. A Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében 11. alkalommal életre hívott esemény azoknak a katonáknak és munkaszolgálatosoknak állít emléket, akik 80 évvel ezelőtt a II. Magyar Hadsereg kötelékében estek el, sebesültek meg, vagy estek fogságba a Donkanyarban. Sok ezer magyar bajtársunk lett oda. Nagyon sokan meghaltak, nagyon sokan fogságba estek, nagyon sokan eltűntek, és nagyon sokan hosszú hetek, hónapok szenvedései után értek haza. Az áldozatok elsősorban a katonák, de ugyanígy áldozatnak tekinthető az ő családtagjuk, barátaik, ismerőseik és az egész magyar nemzet. A nyírbátori megemlékezés helyszíne az a bátori laktanya volt, ahonnan a magyar királyi II. Rákóczi Ferenc hadseregének 12. gyalogezrede az indulás előtt állomásozott. A parancs alapján Nyíregyházára vonultak, és onnan 4500 fő a Honvéd gyalogezred tagjai elindultak a keleti frontra, és a vérzivataros utazás után 80 évvel ezelőtt 1943. január 12-én a szovjet vörös hadsereg alakulatai áttörték a magyar védvonalakat, súlyos veszteséget okozva a II. Magyar hadseregnek. Baracsi Endre, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei közgyűlés alelnöke az emlékeztetés és a példamutatás fontosságát emelte ki az eseményen. Azok a hősök, akik a Donnál, az Uribi hídfőnél ott voltak, életüket vesztették, vagy akik szerencsével hazatértek, ők pontosan tudták azt, hogy mennyire tud fájni a haza, és mennyire tudtak vágyni a hazára, és ezért a hazáért ők a legnemesebbet is képesek voltak feláldozni, az egyetlen dolgot, ami nekik van, az életüket. És ezért váltak ők hősökké, és váltak ők példává a mai generáció előtt is a hazaszeretetből. Varga Tamás, a Honvédelmi Minisztérium miniszter helyettese arról beszélt, a Donkanyarban odaveszett katonák az akkori politikai vezetés rossz döntései miatt kerültek lehetetlen helyzetbe a szovjet csapatok ellen. Ez a megrázó dráma valójában tele van a hősiesség meg annyi megnyilvánulásával, a magyar katona kötelesség tudatának temérdek bizonyítékával. Sajnos az emberi élet végessége miatt ma már alig él valaki azokból a katonákból, akik egykor megjárták a Doni fehérpoklat. Így az egykori Doni hőseink irányába meglévő adósságunkat is már csak az emlékük ébren tartásával és a megfelelő tisztelet lerovásával törleszthetjük. Ezért emlékeztünk meg az elmúlt napokban több helyen és helyszínen, és ezért állunk most itt, Nyírbátorban is, hogy el és kimondjuk. A Donkanyarban végsőkig helytálló honvédek hősök voltak. A laktanya falán lévő emléktáblánál a térség számos települési önkormányzata és szervezete helyezett el koszorút a doni hősök tiszteletére. A Honvéd Suli Egyesület február 13-án folytatja újabb 100 kilométeres emlékmenetét a fehérgyarmati járásban.